Jubileum. Ünnepelt a Magyar Közgazdasági Társaság megyei szervezete. Rendhagyó tanóra. Közel 200 diák részvételével zajlott a program. Képzés. Honvédelmi referensek oktatását tartották Zalaegerszegen. Ez a Zalaegerszegi Televízió híradója. Jó estét kívánok, Háhorváth Gyula vagyok. 2023. április 25-e kedd van, lássuk a legfrissebb helyi híreket. 50 éves a Magyar Közgazdasági Társaság Zala megyei szervezete. Ebből az alkalomból jubileumi ünnepséget szerveztek, melyen részt vett Navracsics Tibor területfejlesztési miniszter is. A rendezvény résztvevőit Berta László, a helyi szervezet elnöke, és alelnöke Csanádi Ágnes köszöntötte. A Magyar Közgazdasági Társaság a magyar közgazdák legrégebbi, legjelentősebb szervezete, amely az ismeretek terjesztését, a szakmai közélet fejlesztését és a közgazdászok általános érdekeinek képviseletét vállalta feladatául. A zalai szervezet elnöke a fél évszázados múlt jelentőségére és az ünnep fontosságára hívta fel a figyelmet. Nagyon ritka az a szervezet ma, nem csak Magyarországon, hanem világban is, aki 50 éves jubileumot tud ünnepelni. Itt van minden korosztály, megemlékezünk a múltról, a jelenről, és bízunk a jövőben. A zalai szervezet szorosan csatlakozik a zalaegerszegi pénzügyi számviteli felsőoktatáshoz. Balaid Zoltán hangsúlyozta, szakmai tevékenységükkel a városi programokat is rendszeresen segítik. Olyan fontos szerepet töltött be fél évszázad alatt ez a szervezet, amely hiánypótló, amire nagy szükség volt, és van mit ünnepelni 50 év elteltével, egyben persze gondolva a következő 50 évre is, hiszen szerencsére akár a város gazdasági fejlődése, akár az intézménynek a további bővülése, akár az Zalaegerszegi Egyetemi Központnak a tervei mind-mind arra predesztinálják ezt a társaságot, hogy nagyon szoros együttműködésben a továbbiakban is szakmai programok megvalósításával járuljon hozzá a mi fejlődésünkhöz. Zala megye az utóbbi időszakban a befektetéseket illetően is jól teljesít, mutatott rá előadásában a területfejlesztési miniszter. Mint mondta, sokszínű, változatos, értékes vármegyéről van szó. A Balatontól a szlovén határig nyúlik, a tájegységeit tekintve is sok szempontból alkalmas arra, hogy a turizmus terén is jobban teljesítsen, és most már az ipari termelés is kiegészíti az korábban hagyományosan inkább mezőgazdasági profilú vármegye gazdaságát. Ezeket a tényezőket nézzük át, illetve ezt próbálom beleilleszteni egy olyan országos tervezési folyamatba, amelynek eredményeként pont az a célunk, hogy a Budapest dominanciája mellett a Budapesttől távolabb eső területek gazdasága is erősödjék. A miniszter hozzátette, ezek a területek, ha nem is ellensúlyt, de kiegészítő erőt képviselhetnek az országban és a nemzetgazdaságban. 8. alkalommal rendezték meg a fenntarthatósági témahét programsorozatát. Áder János volt köztársasági elnök rendhagyó tanúráját, ezúttal Zalaegerszegen tartották. Itt többek között a klímaváltozásról, a környezetszennyezésről és a biológiai sokszínűségről esett szó. A programon közel 200 diák vett részt. A tanórán a fiatalok fontos kérdésekre is választ kaptak. Az online közvetített eseményt több tízezer diák követhette figyelemmel az egész Kárpát-medencében. Ugyanaz a cél, mint az első alkalommal volt, hogy beszélni olyan kérdésekről, legyen szó klímaváltozás, vízválság, vagy az idén a biológiai sokféleség, sokszínűség megőrzésének kérdése, ami a fiatalokat érdekli, és ami a fiatalok életére, jövőjére hatással lesz. És tegyük ezt úgy, hogy részben előadások hangoznak el, részben maguk a fiatalok készítenek különböző prezentációkat, óra keretében, tanóra keretében foglalkoznak tanáraikkal ezzel a kérdéssel, esetleg elmennek szemetet gyűjteni, ilyen is van, és tisztábbá teszik a környezetüket, de mindenképpen beszélni és szemléletet formálni, ez a legfontosabb célja ennek a témahétnek, és azt látom, hogy évről évre egyre többen vesznek részt, egyre sikeresebb, egyre nagyobb a népszerűsége. A 21. század egyik legnagyobb problémája a klímaváltozás. A szakképzési centrum ennek kezelésére próbálja ráirányítani a fiatalok figyelmét. Akik ma tizenévesek, és ezekkel a problémákkal, mint a biodiverzitás problémája, mint a klímaválság problémáival
hát szembesülni fognak. Na most minél korábban szembesülnek, akkor a gondolatvilágukban annál korábban jelenik meg az, hogy itt valamit tenni kell, de nagyon sürgősen, és ez minél nagyobb tömegben történik, akkor talán ennek lesz eredménye, és ők is egy olyan bolygón élhetnek tovább, amilyet mi gyerekkorunkban használtunk. Én úgy gondolom, hogy nagyon különleges alkalom volt, és nagyon fontos alkalom, ugyanis a diákjaink azok előbb vagy utóbb a munkavilágába bekerülve, legyenek ők vállalkozók, fiatal vállalkozók vagy vállalkozásnál dolgozók, ezer szállal fognak kötődni a természethez, a környezetükhöz, vagy úgy, hogy a vállalkozásokat már eredetileg tudatosan fogják fölépíteni, úgyhogy fenntartható legyen. A klímavédelmi tanóra a fenntarthatósági témahét része volt, ami kötelező elem minden iskolában. Úgy gondolom, hogy ez az esemény ennek a fenntarthatósági témahétnek egy rendkívül kiemelt eseménye. Egyrészt örülök annak, hogy a gyerekek figyelmét felhívjuk arra, hogy a környezetvédelem az csak nem abból áll, hogy nem dobom el a műanyag üveget, és nem dobom el a szemetet, hanem egy nagyon összetett probléma. És én úgy gondolom, hogy a gyerekeknek a figyelmét sikerült felhívni most arra. Az iskola vezetése szerint az ilyen szemléletformáló rendezvények nagyban hozzájárulnak ahhoz, hogy a fiatalok odafigyeljenek környezetükre és hasznos tudást szerezzenek. Honvédelmi referenseknek tartottak képzést Zalaegerszegen. A hallgatók egyebek mellett a honvédelmi igazgatás felépítésével és feladatrendszerével, illetve a hadkiegészítés kérdéskörével ismerkedhettek meg. Az eseményen Sifter Rózsa köszöntötte a megjelenteket. Az Alavár megyei Területi Védelmi Bizottság elnöke elmondta, hogy a magyar haderő reformja zajlik hazánkban. Ennek részeként megváltozott jogszabályok írják elő a polgármesterek munkáját segítő szakemberek oktatásának kötelezettségét. A jogszabályi változás következtében minden 200 fő fölötti lakosságszámú településen a polgármester köteles egy honvédelmi referenset kijelölni, aki rendelkezik a saját településen mindazokkal az ismeretekkel, kapcsolatokkal, amelyek egy veszélyhelyzet esetén a segítségére vannak, illetve a polgármesterek honvédelmi feladatainak a teljesítéséhez elengedhetetlenek. Ezeket a változásokat, amelyek a jogalkotásban az elmúlt időszakban megtörténtek, a honvédelmi referensek tudtára kell adni. Zalában 181 település köteles honvédelmi referenst alkalmazni. Kiképzésük a tavalyi internetes felkészítő után most a személyes jelenlétet igénylő komplex programmal folytatódik. A képzés összeállításánál elsődleges szempont volt, hogy hasznos információkat nyújtsunk a polgármesterek honvédelmi felkészítésében segítő honvédelmi referensek számára. Tehát azokat a gyakorlati tapasztalatok alapján összeállított témaköröket válogattuk ki, amelyek az ő felkészítésüket segítik, és rajtuk keresztül a polgármesterek honvédelmi feladatellátását is eredményesen támogatják. A résztvevők a tudnivalókat egy kiadvány formájában is kézbe vehették. A brosúrában a törvényi háttér, valamint az alapfogalmak tisztázása mellett a helyi védelmi bizottságok felépítését és feladatait ugyancsak részletezték. Ne dobd ki, alkos újat címmel különleges tárlatot nyitottak a Göcsei Tudás Központban. A szervezők a Földnapja alkalmából életre hívott alkotói pályázattal arra buzdítottak, hogy az indulók hulladékból készítsenek művészeti alkotást. A felhívásra több mint 70 pályamű érkezett. Nikicser Bernadett szakmai koordinátora megnyitónak környezetvédelem és az újrahasznosítás szerepét hangsúlyozta. Céljuk, hogy a látogatók észrevegyék a kidobásra szánt anyagokban rejlő értékeket, és ötletet merítsenek a kiállításból. Különböző újrahasznosított dolgokat készítettek gyerekek és felnőttek, nagyon sokfajta alapanyagból dolgoztak, amint láthatjuk a fától, az anyagokig, a műanyagokig felhasználtak különböző eszközöket és alkotások készültek belőle. Ezek a használati, illetve dísztárgyak itt és most napjaink pazarló életmódjára hívják fel a figyelmet. Págyi Zsóka képzőművész két műve is helyet kapott a tárlaton. Mindenki próbálta feszegetni a határait olyan módon, ahogyan máskor nem szokta. Az én alkotásom is, máskor is csinálok kombinációkat, de most olyan anyagokat használtam, amit egyébként nem szoktam. Ez mind talált tárgy, és úgy kezelem ezt a dolgot, egyrészt kíváncsisággal, hogy képes legyek meglátni valami olyasmit, ami egyébként akár lehetséges, hogy szemét, de hogyha
újra teremtjük, akkor lehet belőle műalkotás. A kiállítás a Göcsei Tudásközpont zalaegerszegi helyi termékpiac emeletén május 12-ig megtekinthető. A látogatók korosztályonként szavazhatnak a szerintük legjobbnak ítélt pályamunkákra. A legkiemelkedőbb alkotók elismerésben részesülnek. Kutyaugatástól és gyermekkacajtól volt hangos a zalaegerszegi Deák Ferenc megyei és városi könyvtár szombaton. A bibliotékában gyerekek számára rendeztek terápiás kutyás foglalkozásokat. Zserbó és Borcsa visszatérő vendégek az intézményben, ahol az olvasás népszerűsítés mellett a felelős állattartásra is nagy hangsúlyt fektetnek. Ez a programunk az egyik büszkeségünk, és valóban már több éves hagyományra tekint vissza. Azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ahogy az olvasás népszerűsítést, úgy a felelős állattartást is minél fiatalabb korban el kell kezdeni. A kisgyerekek egy-egy ilyen találkozó alkalmával megismerkedhetnek a kutyákkal, és úgy gondolom, hogy mivel könyvtárban vagyunk, így a könyvek segítségével, azoknak a kikölcsönzésével pedig elsajátíthatják a táplálkozásukat, a tisztántartásukat, a velük való bánásmódot. A foglalkozás az egész család számára felejthetetlen élmény. Scheiber Veronika férjével és 2 éves kislányával érkezett a programra. Nagyon szereti a kislány is az állatokat, illetve én is és a férjem is, illetve a könyvtári környezetet, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy ennél jobb helyszín nem is kell egy szombat délelőtti programhoz. Akár egészen fiatal, 2-3 éves gyermekeknek is szót fogadnak ezek a magasan képzett négylábúak, akik aktív résztvevői a terápiás gyakorlatoknak. Heti szinten tartunk foglalkozásokat, vármegye bölcsődéiben, óvodáiban, iskoláiban, kórházban, megyei kórházban, illetve szociális otthonokban. Ezekben az intézményekben terápiás jelleggel vagyunk jelen, itt mindig van egy adott terápiás cél, amivel dolgozunk, és vannak ilyen különleges alkalmak, mint itt a könyvtárban ezek az alkalmi kutyás foglalkozások, ahol pedig az élményszerzés, a felelős állattartás attitűdjének a népszerűsítése van elsősorban a fókuszban, hogy különböző mondókákkal, énekekkel, játékos tevékenységekkel vonjuk be a gyerekeket a kutyázás örömébe. Legközelebb május 13-án gyereknapi programkavalkádra várják a könyvtárban a családokat, ahol a vendégek Zserbóval és Borcsával is találkozhatnak. Visszatér Zalaegerszegre az ETFC-hez Saló István, aki korábban 3 éven keresztül szolgálta a klubot és szakmai irányítása mellett, az ETE kiharcolta a feljutást az NB1-be. A sportvezető közel 2 éves kitérő után jön vissza a kékfehérekhez. Bízik abban, hogy sikerül úgy befejezni az évet, ahogy ez pár hónappal ezelőtt kinézett. Most elsősorban a Mezőkövesd elleni mérkőzésre összpontosít. A hétfőn felmentett vezetőedző Ricardo Moniz helyét Boér Gábor veszi át. A szakembert már ismerhetik a szurkolók, hiszen 2020 és 2021 között már irányította az együttest. Mint a klub honlapján olvasható, a célja az, hogy a csapat az első osztályban maradjon és megnyerje a kupát. A szakmai stábot asszisztens edzőként Makra Zsolt erősíti még. A Protokoll és Diplomácia című kiállítás finisszázsát, azaz záró rendezvényét tartják április 26-án szerdán 17 órakor a Göcsei Múzeumban. Az est vendége Gyimesi Endre, Zalaegerszeg egykori polgármestere lesz, aki a protokoll világában munkája miatt időről időre bepillanthatott. Külföldi útjai során olyan élményekben volt része, melyekben nem sokan részesülnek. Ezekből többet megoszt a hallgatóságával. A tárlatból egy kicsit ki is kacsintanak, ugyanis a neves szobrászművész Kisfaludy Stróp Zsigmond a brit királyi családnál járt látogatóban. Ezzel kapcsolatban több érdekességet megtudhat a közönség Kostyán László múzeumigazgató művészettörténésztől. A belépődíjas rendezvényről további információt a múzeum honlapján találnak. Híradónk végén lássuk a legfontosabbakat. Még egyszer, röviden. Jubileum. Ünnepelt a Magyar Közgazdasági Társaság megyei szervezete. Rendhagyó tanóra. Közel 200 diák részvételével zajlott a program. Képzés. Honvédelmi referensek oktatását tartották Zalaegerszegen.
Ez volt az Allegerszegi Televízió híradója 2023. április 25-én kedden. Friss hírekkel legközelebb szerdán este várjuk Önöket. A térség legfontosabb történéseiről addig is tájékozódhatnak honlapunkon, a www.zegtv.hu oldalon, ahol akár vissza is nézhetik híradónkat. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Viszontlátásra!